Na, ott tartottunk, hogy a srác csak pislogott a bikakábel láttán, én meg rájöttem, hogy a legtöbb pasi szemében egy nő, vagy dísztárgy, vagy rejtély, de az ritkán jut eszükbe, hogy mi is tudunk olajos kézzel káromkodni, ha nem jön le a csavar. Eszembe jutott erről az a híres motoros felvonulás még vagy 5-6 éve. Tudjátok, az a fajta buli, ahol több a króm meg a bőrmellény egy négyzetméteren, mint egy német metálfesztivál nagy színpadán. Én meg odaállítottam a saját építésű gépemmel. Nem volt rajta csillivilli festés, nem volt rajta rojtos markolat, sőt, a tankján még ott virított egy horpadás abból az időből, amikor a garázsban rám dőlt a polc a gumikkal együtt. Olyan volt az a motor, mint én. Kicsit karcos, kicsit kopott, de ha odaléptél neki, akkor felszaggatta az aszfaltot. Beálltam a sorba a nagy profik közé. Tudjátok, azok a típusok, akiknek a motorja többe kerül, mint egy átlagos családi ház, és akiket a feleségük csak hétvégén enged ki a garázsból, de akkor is csak úgy, ha felvették a legdrágább márkás cuccokat. Néztek rám azok a nagy darab, szakállas muksók, mint a véres húsra. Hallottam, ahogy az egyik súgja a másiknak. Nézd már, a kislány elhozta a fűnyíróját, remélem nem fog útközben szétesni. Én meg csak igazítottam egyet a bukómon, és magamban azt mondtam, na várjatok csak, papikák, majd ha kiérünk az egyenesbe, megmutatom, ki itt a kislány. Aztán elindult a menet. Tudjátok, az a dübörgés, amitől a gyomrod is rezegni kezd, na az az igazi drog, nem a kávé. Mentünk szépen libasorban, ők meg ott páváskodtak a $100,000 vasaikon. Aztán jött egy olyan útszakasz, ahol egy kis emelkedő, meg egy hajtű-hajtű kanyar kombinációja volt, és ott az egyik nagymenőnek hirtelen megállt a tudománya. Úgy vette be a kanyart, mint egy nyugdíjas csiga a jeges úton. Én meg egy laza mozdulattal belső íven elhúztam mellette, a motorom úgy üvöltött, mint egy sebzett vadkan. Amikor felértem a dombtetőre, belenéztem a visszapillantóba, és láttam az arcát. Hát, az a döbbenet többet ért minden trófeánál. A pihenőnél aztán oda is jött hozzám, és megkérdezte, te figyelj már, mit csináltál te ezzel a blokkal? Én meg csak annyit mondtam neki. Semmi különöset, csak szeretem, ha a gép érti, ki a főnök. Onnantól kezdve nem kislánynak hívtak, hanem megkínáltak a legjobb házi pálinkával a bogrács mellett. De tudjátok, ez a virtuális világ itt a monitor előtt néha még ennél is durvább tud lenni. Itt nem csak a fizika tréfál meg, hanem az emberi hülyeség is. Tegnap is megyek az autópályán, éppen egy 30 tonnás rakományt vonszolok valahol a hegyek között, és látom, hogy egy másik játékos ott cikázik előttem. Olyan volt, mintha be lett volna rúgva, vagy csak a billentyűzete ragadt volna be a sok ráömlött energiaitaltól. Próbáltam kikerülni, de mindenáron le akart tolni az útról. Na, ott elszakadt nálam a cérna. Mondom magamban, öcsi, te nem tudod, kivel szórakozol. Nem álltam le veszekedni vele a cseten, mert az a gyengék fegyvere. Inkább vártam egy alkalmas pillanatot, egy szűkebb szakaszt, ahol nem volt menekvés, és úgy zártam le előtte az utat a pótkocsival, hogy fél órát tolatott, mire kiszabadult. Mert a tiszteletet az úton ki kell érdemelni, legyen az aszfalt, vagy csak pixel. Néha, amikor így mesélek, eszembe jut a nagyfaterom. Ő még az az igazi, régi vágású sofőr volt, aki a zillel járta a vidéket, és ha defektet kapott, akkor nem a segélyhívót tárcsázta, hanem fogott egy emelőt, és megoldotta a sárban. Egyszer elvitt magával egy körre, még kicsi voltam, alig láttam ki az ablakon. Ültem ott abban a hatalmas, zörgő fülkében, és bámultam, ahogy a kezeivel úgy kezeli azt a hatalmas kormányt, mintha csak egy hangszeren játszana. Emlékszem a szagokra, olaj, dohányfüst, meg az a tipikus régi gépillat. Akkor döntöttem el, hogy én is ezt akarom. Nem a kis kosztümöt, nem a légkondicionált irodát, hanem ezt a nyers erőt. Ő tanított meg arra is, hogy a gépnek lelke van. Ha te tiszteled őt, ő is haza fog vinni téged. Ha viszont hanyag vagy, és nem figyelsz a hangjára, akkor ott fog hagyni a semmi közepén, épp akkor, amikor a legnagyobb szükséged lenne rá. Ezt próbálom átadni a mai napig, még ha csak egy szimulátorban is ülök. Mert ha hallom, hogy a motor valahogy másképp duruzsol, azonnal tudom, hogy valami nem stimmel. A múltkor is, a játékban éreztem, hogy valahogy nem húz úgy a gép. Nézem a műszereket, minden oké, de a megérzésem azt súgta, álljak meg. És tessék, kiderült, hogy eldurrant egy gumim, pedig a kijelző még nem is jelezte. Na, ez az, amit nem lehet megtanulni semmilyen iskolában. Ez benne kell, hogy legyen a véredben. És az utazás. Az utazás az nem csak a célról szól.
A múltkor elgondolkodtam ezen, amikor épp egy virtuális naplementét néztem valahol Texas határán. Olyan színei voltak annak az égboltnak, hogy szinte éreztem a sivatagi szél melegét az arcomon. Az emberek többsége csak átrohan az életén, nézik az órát, nézik a határidőnaplót, és észre sem veszik, milyen csodák mellett mennek el. Én meg ott álltam a kamionnal az útszélén 10 percig, csak hogy lássam, ahogy a nap eltűnik a horizont mögött. A többiek meg biztos elhúztak mellettem, és azt gondolták, nézd már azt a hülyét, ott áll a semmi közepén, biztos lerobbant. Pedig nem, én voltam az egyetlen, aki akkor ott igazán élt. Mert az élet nem a teljesítményről szól, hanem azokról a pillanatokról, amiket elraktározol a fejedben a nehéz napokra. Vagy ott van az a sztori, amikor elmentem egy állásinterjúra egy futárcéghez, még nagyon régen. Beültem az irodába, szemben velem egy fickó, akinek olyan szoros volt a nyakkendője, hogy szerintem már az agyába sem jutott elég oxigén. Nézte az önéletrajzomat, és megkérdezte, hölgyem, biztos önben van elég kitartás a hosszú utakhoz, mert ez fizikailag és szellemileg is megterhelő. Én meg ránéztem, elmosolyodtam, és azt mondtam, figyelj, voltam én már motorral Norvégiában a sarkkörön túl, sátraztam hóviharban, és szereltem már váltót éjszaka a sárban. Szerinted egy kis furgon vezetése meg fog kottyanni? A pasi csak nézett, aztán behúzta a pipát a papírra. Megkaptam a munkát, de 2 hét után felmondtam, mert nem bírtam a kötöttséget. Nem bírtam, hogy megmondják, mikor állhatok meg pisilni, vagy hogy milyen útvonalon kell mennem. Én nem vagyok egy robot. Én egy szabad madár vagyok, akinek kell a tágas tér, meg az a szabadság, amit csak az országút adhat meg. Úgyhogy most itt vagyok, a saját magam főnöke a virtuális aszfalton. Nincs felettes, nincs menetlevél, csak én vagyok és a végtelen távolság. Néha, amikor éjszaka van, és csak a rádió halkan szóló rockzenéje töri meg a csendet, arra gondolok, hogy valahol ott kint, az igazi utakon is vannak ilyen magányos farkasok, mint én. Talán épp most integetünk egymásnak a sötétben a fényszórókkal, anélkül, hogy tudnánk róla. Mert a kamionos életérzés az nem egy munka, az egy vallás. És én büszke vagyok rá, hogy a hívei közé tartozom. Még ha csak a szobámból is, de én is ott vagyok velük minden egyes kilométernél, minden egyes kanyarnál. És tudjátok mit? Ha egyszer mégis úgy döntenék, hogy abba hagyom, akkor sem fogok beülni egy irodába. Inkább elmegyek valahova a tengerpartra, veszek egy régi bárkát, és azt fogom vezetni. Mert a lényeg ugyanaz. A víz, a szél, meg a gép, ami repít előre. Addig meg nyomom a gázt itt, és várom, mi lesz ez a következő kanyar után. Mert az élet egy nagy kaland, és én nem akarok lemaradni egyetlen másodpercről sem. Na, most nézem, hogy a tankom már majdnem üres, úgyhogy be kell térnem a következő kútra. Remélem, ott nem csak neonrózsaszín szendvicsek lesznek, hanem valami ehetőbb is. Bár itt a virtuális világban szerencsére nem nekem kell megemésztenem azt a sok műanyagot. Addig is vigyázzatok magatokra, ne hagyjátok, hogy a hétköznapok bedaráljanak titeket, és ha láttok egy kamiont az úton, gondoljatok rám. Lehet, hogy épp én ülök benne, vagy legalábbis valaki, aki pontosan ugyanazt érzi, amit én most. Szabadnak lenni. Ez a legfontosabb. Minden más csak duma. A motor hangja felerősödik, a rádióból egy torzított gitár szólama hallatszik, majd lassan minden elhalkul. Ez az utazás sosem ér véget, csak a megállók változnak, de a szív, ami hajt előre, az mindig ugyanaz marad. Makacs, zabolátlan, és kicsit mindig szerelmes az országútba. Szóval menjünk, amíg a szemünk ellát, és még azon is túl egy kicsit. Mert ott kezdődik az igazi szabadság, ahol az aszfalt véget ér, és elkezdődnek az álmok. És nekem van belőlük elég, úgyhogy ne féljetek, lesz még mit mesélnem a következő pihenőnél is.